polgári kör alapítója, szervezője, és tulajdonképpen mindenes háziasszonyaként ezt a ma estét is én fogom konferálni. Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Egy kéréssel fordulnék önökhöz, kérem, hogy bizonyosodjanak meg róla, hogy kikapcsolták a telefonjukat, illetve hogy levették róla a hangot. Az adás élőben fog menni, és szeretnénk, hogyha nem zavarnánk meg az élő adást és a beszélgetést telefoncsörgéssel, úgyhogy ezt nagyon szépen köszönöm. Nagyon nagy szeretettel köszöntök tehát mindenkit ezen az estén. A Roma Digitális Polgári Kör még tavaly alakult, és egy ötlet kapcsán jött az, hogy Roma polgári szalont szervezünk. A Roma polgári szalon pedig egy olyan találkozó, aminek pont önök, ti vagytok a legfőbb szereplői, tehát az adott közösség, aki igazi polgári keresztény értékrend szerint élnek. Ez nem olyan távoli dolog, a család, a hit, olyan értékek, amiket mindannyian közösen képviselünk, és szerettük volna, hogyha erről olyan emberekkel beszélgethetünk, akik nem csak megélik, de önmaguk is roma példaképek. Hát ez a mai szalon is erről szól, főleg azért, mert hogy a Roma Polgári Szalon járja az országot, és nem Budapesten találkozunk, bár az első két szalon ott volt, hanem a helyi közösségek felé fordulunk, és azt kérdezzük, hogy azok, akik eddig csendben voltak, a háttérben vannak, ha reflektorfényt irányítunk rájuk, ők mit mondanak a jobboldali keresztény értékekről, és arról, hogy hogy élnek ezekkel együtt. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a felkérésünket a két beszélgető partnerünk, Orsós Margit Piskó polgármesterasszonya, és Olán Ándorné Erika, Karancság polgármesterasszonya. És nem tiszteletlenségből köszöntöttem őket először, hanem azért, mert azt gondolom, hogy igen, ők a főszereplők. Nagyon nagy szeretettel köszöntjük Junácski Andrást, a megyei közgyűlés alelnökét. És természetesen Sztojka Attillát, a társadalmi esélyekért és roma kapcsolatokért felelős államtitkárt. Köszönöm szépen, hogy a megyei roma vezetők, helyi roma vezetők, roma családok, kapcsolattartók elfogadták a felkérést, és eljöttek erre az estére. Elnézést kérek, ha mindenkit nem sorolok fel név szerint. Köszönöm, hogy itt vannak velünk, és megtisztelnek minket a jelenlétükkel. Szeretném felkérni alelnök urat, hogy néhány szóval köszöntse a jelenlévőket. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Nagyon nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket itt Vajszlón. Mindenekelőtt engedjék meg, hogy átadjam Nagy Csaba országgyűlési képviselő úr szívélyes üdvözletét, aki egy rendezvény ütközése miatt ma nem tud velünk lenni. Mind államtitkár úrral, mind Katalinnal beszélt erről a mai napon. Ha jól emlékszem, 2025. júliusában tusványosan jelentette be miniszterelnök úr a digitális polgári körök életre hívását, és nem sokkal rá augusztusban megalakult a Roma Digitális Polgári Kör Sztojka Attila államtitkár úr felhívására, mind-mind olyan alapító tagokkal, akik a magyarországi cigányságért sokat tettek a múltban, és sokat fognak tenni a jövőben is. Nem csinálok belőle titkot, hogy én magam 3 darab digitális polgári körnek vagyok a tagja, a digitális polgári köröknek az országosnak. Amint megalakult a Roma Digitális Polgári Kör, én azonnal beadtam a jelentkezésemet, valamint a Nyugat-Baranyai Kincses Baranya digitális polgári körben végzem még a teendőmet a közösségünkért.
Én hiszek abban, hogy a mai világban nem csak az utcán, nem csak a hétköznapokban kell azokat a küzdelmeket és csatákat megvívnunk, amivel, ahogy itt Katalin is említette, az előbb a saját értékrendünket tudjuk biztosítani, hanem a digitális térben is. És a polgári köröknek, a digitális polgári köröknek a működése, ez egy tökéletesen jó platform arra, a roma nemzetiség kérdésében is, hogy még jobban meg tudjuk egymást ismerni, még jobban meg tudjuk egymással ismertetni a kultúráinkat, és még jobban tudjuk hallatni a hangunkat. Én nagyon örülök annak, hogy az első roma polgári szaron itt Baranya megyében, Vajszlón került megrendezésre. Baranya legkisebb, bocsánat, úgy kell, hogy fogalmazzak, legtagoltabb részén vagyunk most sok-sok apró településsel. Én bízom benne, hogy a roma digitális polgári körök, valamint a roma polgári szalon eseménye is segíteni fog abban, habár itt mi javarészt ismerjük egymást, de hogy még jobban és még mélyebben meg tudjuk egymást ismerni, és hogy még jobban meg tudjuk egymást ismertetni a világgal. Én a mai szalonbeszélgetésre a meghívást mind képviselő úr, mind pedig a magam nevében nagy tisztelettel köszönöm, és érdeklődve fogom végighallgatni az előadóinkat. Köszönöm szépen! Ahhoz, hogy egy jó eseményünk legyen, ugye ezt mi is, mint háziasszonyok és vendégvárók tudjuk, hogy kell egy jó hely. És jó helyen vagyunk. Köszönjük szépen Teleki Dávid polgármester úrnak, hogy Vajszló befogadta ezt a rendezvényt, és hadd kérjem meg polgármester urat is, hogy egy rövid köszöntőt azért mégiscsak mondjon, mint házigazda. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Elnézést a hangomért, egy kis influenzán vagyok túl, és tényleg próbálok rövid lenni. Több szempontból is örülök, hogy itt lehetek. Egyrészt, mert talán a legkedvesebb polgármester kollégámat hallhatom a rendezvény egyik főszereplőjeként, és ez mindenképpen megéri azt, hogy ezt a délutánt ide szánjam, és maga a megtiszteltetés számomra, hogy itt lehetek, és meghallgathatom a mai Roma Polgári Szalonnak a mondandóját, és azokat a... Meglátjuk majd, hogy miről lesz szó. Nagyon kíváncsian várom, hogy mit hallhatunk ma. Illetve nem tudom, ezt a helyiek tudják, az ismeretlenek annyira nem, hogy annyira azért nem áll távol tőlem a roma kultúra, ugyanis a nejem, akivel most már 13 év együtt vagyunk, ő a Vajszlói Roma Önkormányzatnak az elnöke, aki egyébként szintén itt lenne, csak van egy hónapos kisbabánk, akivel hát egyikünknek otthon kell maradnia, és akkor sorsa húztuk, hogy ő jobban tud róla gondoskodni, mint én. Szóval én jöhettem ide a rendezvényre, ő pedig akkor otthon tartja a frontot. És nagyon szépen köszönöm államtitkár úrnak is, hogy ide, Vajszlóra szervezte ezt a Roma Polgári Szalon mai rendezvényét. Ez egy megtiszteltetés számunkra. Örülök, hogy nagyon sok ismerős arcot látok egyéb rendezvényekről, és ez pláne egy plusz hozzáadott értéket képvisel számomra a mai napon. Köszönöm szépen mindenkinek! A magyar kultúra, és ebben ugye a roma kultúra gazdagságát jelenti az, hogy bármerre megyünk az országban, mindig van helyi zenekar, sőt, hát úgy kell válogatni belőle. Úgyhogy én nagyon nagy szeretettel felkérem Vörös Árpit és a fiait, akik ugye természetesen helyi zenekar, tehát az azt jelenti, hogy Szigetvár és Kétújfaluból érkeztek, hogy egy kicsit dobják föl a hangulatot. Köszönöm szépen!
Hát szeretettel köszöntünk mi is minden itt megjelent ilyen tisztelt nagyra becsült vendéget. Köszönjük a meghívást és a lehetőséget. Egy 2-3 bejásnótával szeretnénk kedveskedni a milyen tisztelt nagyra becsült vendégeknek. Jáló, máló, na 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 na. Jáló, máló, na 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 na. Astăzi vreau pe sănătate, draga mea, ai le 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 la la. Astăzi vreau pe sănătate, draga mea, mâine mă uit la pocă spate, draga mea. Astăzi vreau pe sănătate, draga mea, mâine mă uit la pocă spate, draga mea. Ialo, malo, na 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 na. Ialo, malo, na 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 na. Haide duci la tată tu, la tată tu, ai le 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 la. Haide duci la tată tu, la tată tu, să-ți mai dea o lipidiu, lipidiu. Haide duci la tată tu, la tată tu, să-ți mai dea o lipidiu, lipidiu. Ialo, malo, na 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 na. Ialo, malo, na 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 na. La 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 la. De când eu m-am măritat, ai le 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 la. De când eu m-am măritat, tot pe paie m-am culcat. De când eu m-am măritat, tot pe paie m-am culcat. Ialo, malo, la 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 la. Ialo, malo, la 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 la. Nagyon szépen köszönjük. Unu, doi, și vini de pe noi la fugatul. Mama vini de pe noi, tata vini de pe noi, să mă lacu și să fac eu mândra. Mama vini de pe noi, tata vini de pe noi, să mă lacu și să fac eu mândra. Ce să fac, țiganca mea m-a lăsat o mândra mea. Țiganca mea m-a lăsat, nu-i bine mama mea, să mă lacu și să fac eu mândra. Țiganca mea m-a lăsat, nu-i bine mama mea, să mă lacu și să fac eu mândra. De cum așa, nu-i slobod să mă măsor de mândra mea. Nu-i slobod să mă măsor, nu-i bine mama mea, să mă lacu și să fac eu mândra mea. Nu-i slobod să mă măsor, nu-i bine mama mea, să mă lacu și să fac eu mândra mea. Alo, malo, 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 na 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 na. Alo, malo, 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 na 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 na. La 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 la. Ya la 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 la. La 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 la. Alo, malo, na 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 na. Köszönjük szépen! Cântă moșul iar ca banii, lasă jos și lumea și țiganii. Cântă moșul iar ca banii, lasă jos și lumea și țiganii. Cântă, cântă moșule, moșule cu coșule, moșule cu coșule, opinatule. Cântă, cântă moșule, moșule cu coșule, moșule cu coșule, opinatule.
paši sandala, vidíte меня цаню эти lumecara. Шака, шака, мошуле, мошуле, кокошуле, мошуле, кокошуле, опы нашуле. Шака, шака, мошуле, мошуле, кокошуле, мошуле, кокошуле, опы нашуле. Pasi mama retes, sápsi emeletes, pasi mama te, tată napcsetén. Té mama te, tată napcsetén. Té mama te, tată napcsetén. Kinte, kinte, mosule, mosule, kukosule, mosule, kukosule, opri nasule. Kinte, kinte, mosule, mosule, kukosule, mosule, kukosule, opri nasule. Mă duc acasă, fata frumoasă vine de pe mine. Nu-mi dă udină, îi se fac nuntă, eu duminică. Așa-i bine, așa-i rău, să ne ajute Dumnezeu. Așa-i bine, așa-i rău, așa, așa, așa. Așa-i bine, așa-i rău, să ne ajute Dumnezeu. Așa-i bine, așa-i rău, așa, așa, așa. Haide mândra mea, haide draga mea, astăzi de seara eu voi scăpa. Așa îmi merge, să nu știe nimeni unde ne-o scăpa. Așa-i bine, așa-i rău, să ne ajute Dumnezeu. Așa-i bine, așa-i rău, așa, așa, așa. Așa-i bine, așa-i rău, să ne ajute Dumnezeu. Așa-i bine, așa-i rău, să ne ajute Dumnezeu. Cu noroc și cu sănătate bună pe toată lumea țara, köszönjük a lehetőséget, további kellemes kikapcsolódást. Köszönöm szépen. Tehát amíg a zenészek elrakják a hangszereket, hamarosan következik ugye a beszélgetés, aminek moderátora államtitkár úr, és a két beszélgető partner pedig két roma polgármester asszony. Pont kérdeztem Erikát, hogy mennyit utaztak, 386 kilométert jött, hogy egyrészt ők itt egymás mellett ülhessenek, másrészt itt ülhessenek a színpadon, és a kérdésekre válaszolhassanak, és olyan útvara valóval lássanak el minket, ami azt gondolom, hogy nagyon különleges, hiszen ilyenfajta beszélgetés tulajdonképpen nem volt még, hogy roma polgármester asszonyok egy asztalnál ültek, és az általuk vezetett településről és az ő értékeikről beszélgettek. Eddig 2 helyen voltunk vidéken, Mátészalkán és Esztergomban, ez a harmadik helyszínünk Baranya, de tovább fogunk menni, tehát a Roma Szalon tovább megy az országban, pontosan azért, mert a kincseket meg kell mutatnunk, és ott helyben lehet a legjobban ezeket megmutatni. Nagyon szépen kérem államtitkár urat és a polgármester asszonyokat, hogy jöjjenek ide a színpadra, és kezdődjük meg a beszélgetés. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök én is mindenkit itt Vajszlón is. Én is engedjék meg, hogy megköszönjem polgármester úrnak az együttműködését, alelnök úrnak, hogy megtiszteli a mai rendezvényünket, valamint minden résztvevőt, aki eljött ide.
Bár az időjárás most kis enyhülést adott a számunkra, de azért ez embert próbáló volt, évek óta nem volt még ilyen viszontagságos időjárás. De mégis itt vagyunk a Roma Polgári Szalonon, ahol két olyan polgármester asszonnyal beszélhetünk, akik nem csak egy családot gondoznak és nevelnek, hanem egy egész települést. És amikor mi Roma Polgári Szalonról beszélünk, és ide elhívunk embereket, akkor mindig igyekszünk tisztázni dolgokat, hogy mit jelent egyáltalán a polgári gondolkodás, a keresztényi értékrend, és mit jelent konzervatívként élni az életünket a nagyvárosban, kisvárosban, kis településen, közepes településen, és az ország különböző pontjain. És van egy másik része is a Roma Polgári Szalonnak, maga az, hogy roma. De azért jól tudjuk, hogy polgármesterként az ember az nem tesz különbséget roma és nem roma között, hanem az egész települést önmagában is képviselik, függetlenül attól, hogy mi az arány ebből a szempontból. És ugyan amikor mi a polgári szalont létrehoztuk, akkor igyekeztünk gondolkodni azon is, hogy kell-e kiírni azt, hogy roma. És arra gondoltunk, hogy alapvetően igen, mert nem a különbséget akartuk hangsúlyozni, hanem a polgári gondolkodáson belül is a roma értékeket és a roma gondolkodásmódnál hogyan jelenik meg a polgári életmód, ha úgy tetszik. Ez ezért is különleges, és nem feszélyezve, és nem, nyomás alá helyezve a mai beszélgető partnereimet, de hát azért ez egy különleges minden szempontból, és engedjétek meg, hogy ezúton is megköszönjem, hogy ilyen nagy távolságban eljöttetek hozzá, és ide, az Ormánság egyik településére. A különleges helyzet az az, hogy az Ormánságból jelentkezünk, de Palócföldről is. Tehát az Ormánság és Palócföld együtt találkozik itt Vajszlón. Tehát ebből is szempontból is egy különleges napnak vagyunk a mai napon itt jelen. És hát ugyebár itt egy online közvetítés is van, a digitális polgári kör, a Roma Digitális Polgári Kör az online módon is követhető, és akik nem tudtak eljönni az ország másik részébe, azok ma láthatják és részesei lehetnek a mi beszélgetésünknek is. Úgyhogy ezúton is nagy tisztelettel köszöntöm a digitális térben velünk tartó nézőket. És egyben kérem is azt, hogy aki még nem tagja a Roma Digitális Polgári Körnek, annak javaslom, hogy legyen tagja, mert ilyen érdekes beszélgetések lesznek, olyan értékeket láthatnak ebben a platformban, amely a nehéz időszakokban is adhat egy lendületet, adhat egy támpontot, és biztosíthat mindenkit a téren, hogy nincsen egyedül. Tudjátok, ez azért is fontos, mert a mai online térben azt látjuk, hogy az értékek azok nagyon komolyan ki vannak téve különböző támadásoknak. Amiben mi felnőttünk, mint érték, ma már nem biztos, hogy annak tűnik. Amit mi láttunk és tapasztalunk, az nem feltétlenül jelent ma már értéket. De hát jól tudjuk, hogy az értékek azok nem azért vannak, hogy a divathoz igazodóan adott esetben elmúljanak, hanem azért, hogy fennmaradjanak. Akár egy modern rendszerben, egy modern gondolkodásban is, és a kereszténység, a polgári gondolkodás az pont egy olyan értékrend, amelyet érdemes a modernitás talaján is felszínen tartani és bemutatni. Nem a gyűlölködésre, nem a szembenállásra, hanem mindinkább arra, ami összeköt minket. Mik azok, amelyek ma Magyarországon az igazi összetartozást szimbolizálhatják. És az értékrend az, ami igazán meghatározó. Úgyhogy nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Orsós Margitot, Piskó polgármesterét, valamint Olá Nándornét, Erikát, aki a Karancság településéről érkezett. Mind a ketten polgármesterek vagytok, és mielőtt a napi dolgaitokra kérdeznék rá, engedjétek meg, hogy ezúton is gratuláljak az elmúlt időszakban tanúsított munkásságotokhoz. Én magam szorosan követem a ti életutatokat is, meg a munkátokat is, becsülendő, tehát ti vagytok azok, akik
azt is mondhatnám, hogy ott a végeken helytáltok nap mint nap. És az első kérdés az arra irányulna, hogy azért ti nem polgármesternek születtetek. Hol is kezdtétek ti? Tudom, hogy erről egy egész estéről beszélhetnénk, de inkább azt kérném, hogy röviden, és hogyha leegyszerűsíthetem a kérdést, akkor az úgy szólna, hogyha Margit, magadról szeretnéd, hogy valami megmaradjon, akkor mit mondanál a nézőknek és a közösségnek, és ugyanez vonatkozna Erikára is. Erika? Vagy Margit? Kezdjem? Persze. Margit. Köszönöm szépen, sok szeretettel köszöntök én is mindenkit. Nagyon szépen köszönöm, hogy ilyen sokan elfogadtátok a meghívásunkat, bocsánat. Hát én úgy kezdeném, hogy hát nem tudom, mit is hagynék, hogy mondtad? Mit szeretnél, hogy megmaradjon az emberekben rólad? Aha, tehát rólunk azt szeretném, hogyha megmaradna, hogy az, amit én eddig elértem, azt itt elég sokan ismertek, tudjátok, hogy kezdtem, hol voltam, miből indultam, és pont ezt mondom mindig nektek is, hogy alulról hova lehet építkezni úgy, hogy nem gázoltam át senkin, folyamatosan, közösen mellettetek állok, nem úgy vagyok veletek, mint egy polgármester, hanem egy közösségben úgy élek veletek, hogy engem nem polgármesternek kell hívni, hanem Margit, Nene, hogy mindig ilyenek maradjatok, mint én. Tehát, hogy ne különbözzetek, vagy azért, mert ti valakik vagytok, ne gázoljatok át senkin. Tehát, hogy ilyenek legyetek. Tehát nem tudok más mondani egyébként erről. Mindig polgármester akartál lenni? Nem akartam mindig, hát polgármester. Szóval én egy nagyon szegény lány voltam, és nem volt, nehéz ám erről beszélni. Tehát volt olyan, hogy nem volt, 2 hétig azért nem mentem iskolába, meg kellett várni, hogy kapjanak pénzt, és vegyenek nekem esetleg egy cipőt. És akkor, ahogy elkezdődött ez a 13-14 éves korom, akkor én mindig kitaláltam valamit, hogy a közösséget összehoztam. Teja délutánokat csináltam, ami nem került semmibe igazán, mert egymással összedobtuk. Kinek milyen volt? Zsíros kenyér, teja. Tehát mindig csináltunk valamit a gyerekekkel, hogy tanuljatok, verset mondjatok, színdarabokat csináltunk például. Úgyhogy, és akkor én azt akartam, hogyha egy kicsit idősebb leszek, és lehetőségem lesz, akkor ők ne úgy nőjenek föl, ahogy én. Mert hogyha egy kis segítséget kapnak, élnek a lehetőségekkel, akkor lehet másképp. Tehát, hogy azt akartam, hogyha én egyszer felnőtt, mert nem tudtam elvégezni 8 osztályt egyébként, korán szültem egy gyereket, ez miatt be kellett fejeznem az iskolát, de viszont ahogy a gyerekem 4-5 éves lett, onnét én elkezdtem tanulni. Iskolába leraktam a 8-at, akkor jogosítványt akartam, aztán érettségi, aztán számítógépkezelő, tehát nem akartam abba hagyni, és meg akartam mutatni, nem másnak, magamnak, hogy ki lehet törni, ki akarok törni. Nem akarok abban élni, amiben fölnőttem, tehát szeretnék valahogy máshogy. És az én településemen én szoktam mesélni mindig mindenkinek, ha panaszkodnak arról, hogy élünk. Hogy én mesélek nekik, hogy én hogy éltem, és ők nem élnek úgy. Mert itt állok mellettük, segítem őket, tehát, hogy én most mondhatom azt a településemről, hogy senki nem él úgy, ahogy én éltem. És ők itt ezt nagyon jól tudják sokan. Hogy mellettük állok a gyerekek mellett, az idősek mellett, a felnőttek mellett, hogy munkába segítsem őket, hogy képzések legyenek nálunk, hogy tehát mindenben mindig, hogy jöjjünk össze, úgyhogy én mindig ezen vagyok, hogy jó legyen a településemnek. Köszönjük szépen. Köszönöm. Erika, te is egyből polgármester akartál lenni, ahogy megszülettél? Természetesen. Azért ez komoly dolog, nem? Hát, hogy... Szeretettel köszöntök én is mindenkit. Én Nógrád megyéből jöttem, egy gyönyörű kis faluból, gyönyörű szép tájjal, és szerintem a környék legszebb temploma van nálunk. Én egy nagyon szegény családban nőttem fel. 3-an vagyunk testvérek. Jól hangzik, hogy szegény család,
de tényleg így volt. Az én szüleim, anyukám gyári munkás, apukám kubikus. Olyan intelligenciával mutatták meg nekünk az utat, mind a háromunknak, hogy ez eszméletlen. És én is ezt tudom továbbadni az én gyerekeimnek, és mindkét testvérem szintén. És én azt gondolom, hogy ez az életben nagyon fontos. És ez az út vezetett oda, ahol bennünket elindítottak a szüleink, ahol most tartok. Én is, és a testvéreim is. Azért az látszik, hogy nagyon nagy alázattal álltok a feladathoz, és nem uralkodni akartok, hanem szolgálni. És mind a kettőtöknek a beszédjéből azt veszem ki, hogy a fő céletok az volt, hogy változást hozzatok az emberek életébe, és ennek az élére álltatok. És az, ami a településeteken történik, az egy nagyon komoly közösségi folyamatot jelent. Mind a kettőtöknek a települését jól ismerem. És azt megtapasztalni, hogy milyen fajta közösségi összefogás zajlik és van, azért ez egy nagyon nagy erőt és lüktetést ad. Hát függetlenül attól, hogy valamelyik településen a szegénység mértéke milyen, a szegénységben is lehet közösséget építeni és fejleszteni. És hogy ez annyira fontos, mert vihet az ember bármilyen programot oda. Ha nincs igazi közösség, akkor változást sem lehet hozni az emberek életébe. Miért? Mert ahelyett, hogy összefognának, azzal mindinkább rombolnak adott esetben egy-egy intézkedést, egy-egy programot. És én azt tapasztalom, hogy pontosan a ti településeiteknél azért van egy lüktetés, azért jelennek meg nagy számban mondjuk intézkedések és programok, mert először a közösséget megteremtettétek. Úgyhogy ezúton is gratulálok ehhez a munkátokhoz. De hát Erika, ahogy fogalmaztunk, tehát, hogy nem polgármesternek születtél, hanem mindinkább egy egyszerű emberként kezdted el az a te munkásságodat. De mi volt az a pont, ami meghatározta, és azt mondottad, hogy akkor már pedig te elindulsz a polgármesteri választáson? Igen, mint említettem, tényleg sok mindent hoztunk otthonról. Az első mindig a hit volt. Mi cigány emberek, mi nagyon hiszünk. Ez volt az egyik szempont. A másik a becsületes munka. És azt kaptuk otthonról, hogy tanulni, amit elkezdtek, bármilyen munka legyen az, azt becsülettel végigvinni. És én szépen elkezdtem építkezni, ha így magamról beszélhetek egy picit. Először vezettem otthon egy élelmiszerboltot, amikor férjhez mentem, mert én nagyon rossz kislány voltam, és amikor megszületett a 2 fiam, akkor én nem szerettem volna, nem mondom a részleteket, de tényleg olyan dolgokat műveltem, hogy aztán kórház lett a vége, és nem szerettem volna, hogy az én 2 fiam is esetleg így legyen. Így aztán otthon voltam 14 éves korukig. Vezettem egy élelmiszerboltot, hogy valahogy mégis hozzájáruljak én is a családi kasszához. Közben leérettségiztem, elvégeztem egy felsőfokút, és hát dolgoztam mezőgazdaságban, tanfolyamokat szerveztem, lekvárüzemet vezettem. Aztán 2017-ben felkértek engem, hogy akkor alakult a Gyepes jelenlétház, akkor volt a pályázat, és 8 jelenlétház indult. Az egyiket én vezethettem Karancságon a kisfalunkban. Majd 19-ben, hát tulajdonképpen nagyon sok kérésre én odafigyeltem, és megkértek engem, hogyha már a jelenlétházat ilyen intenzíven tudom vinni. Természetesen ez mindig közös munka. Próbáljuk már meg, hogy indulj már el. Olyan jó lenne egy ilyen polgármester, aki tényleg odaáll a gyerekek mellé főként. És megtettem. Ezúton is gratulálok. Elindultam, nagyon szépen köszönöm, és akkor 19-ben megválasztottak, de akkor én párhuzamosan vittem a jelenlétházat is, még 2,5 évig, és az önkormányzatot is. Hát szolgálatként fogtam fel mindkettőt.
De a jelenlétházat nem tudtam elengedni, mert ott a gyerekekkel tudtam foglalkozni, ott az idősekkel tudtam foglalkozni, közösséget tudtunk alkotni, utazó szakemberek jártak hozzánk, mosási lehetőség, és elmondhatom, hogy a mai napig, pedig a pályázat 2021-ben már lejárt, de a mai napig ugyanazzal az elánnal tudjuk tovább folytatni ezt. És a községünkben működik egy biztos kezdett gyerekház is, és nagyon boldogak a szülők, még boldogabbak az óvónénik, hogy a biztos kezdett gyerekházból olyan gyerekek kerülnek már át az óvodába, akik fel vannak készülve arra, hogy tudják használni a mosdót, az alapokat, a fogkefét, a fogmosást, az evőeszközt, magát a közösségi létet, és akkor már így tudnak óvodába menni. És én ezt pontosan elképzeltem magamnak, hogy amilyen intézmények nálunk vannak, ezeket építsük egymásra. És a FETE jelenlétpont, ami van nálunk szintén, szerintem egy nagyon jó dolog. Mert a jelenlétház, a jelenlétpont, a gyerekház, az óvoda és az óvodával szemben lévő iskola kiváló kört tud hozni nekünk, és a gyerekek, amikor nincs iskola vagy óvoda, akkor bizony ott a jelenlétházban és a jelenlétponton nagyon jól tudják magukat érezni. Ezt olyan jó, hogy tőled halljuk. Nekem ez jó érzés, mert a szakpolitikában mi is azért dolgoztunk, és egyáltalán a felzárkózó települések programot ugye azért indítottuk el, hogy láttuk, hogy a polgármesterek mennyire egyedül érezhették magukat a nagy küzdelmekben. Azt is láttuk, hogy szakemberhiány volt helyi szinten. Nagyon kevés, vagy egyáltalán nem volt jelen az értelmiségi réteg ezeknél a településeknél, és hogy ez milyen fajta gátló tényezőket eredményezett. És ti tudjátok a legjobban, hogy ez mennyiben tudott változni. És hallva azt, amit te mondtál most, hogy intézményesül a segítségnyújtás, és hogy ez hosszú távon milyen változásokat hoz egy-egy település életébe, pontosan ti vagytok a legjobb példái ennek. Adott esetben egy polgármestert tud időzelbe, de mégiscsak kinevelni és adni, és adott esetben egy településnek, Piskónak ebből a szempontból pedig egy hosszú távú, vagyis mondjam jövőképet tud kialakítani vagy biztosítani. És ebből eredne a következő kérdésem. Mivel győznétek meg a turistákat, hogy látogassák meg és nézzék meg a ti településeiteket? Lehet, hogy egy kicsit furcsa, és hogy még gondolkoztok a kérdésen, megpróbálom ezt megmagyarázni, hogy miért kérdezem ezt. Mert amikor vidéki Magyarországról beszélünk, akkor egyre többen gondolják azt, hogy a vidék az nagyon szép és jó. És amikor mi mondjuk akár Ormánságról vagy Nógrádról beszélünk, akkor ott olyan fajta kincsek vannak, amelyeket érdemes megnézni. És a polgári gondolkodás az pontosan ebben nyilvánul meg, amikor van az emberekben igény arra, hogy ezt az országot megismerjék, gyönyörködjenek az ő szépségükben. És ezért kérdezem, hogy te Piskon miért látnád szükségesnek, vagy mivel mutatnád be a saját településedet? Hát Piskón van egy hatalmas nagy templomunk, amit esetleg szeretnék bemutatni, de arra nagyon sokat kellene költeni, hogy szép legyen, mert tehát elég romos. Viszont Baranya vármegye, úgy tudom, az egyik legnagyobb temploma ő. Akkor van egy gyönyörű szobrunk, egy turulmadár, és ott a világháborús hősök vannak, a neveik ott bent, amit minden évben koszorúzunk, és főleg azért szeretnénk, hogyha jönnének errefelé, mondjuk azért nem csak Piskó, tehát a Piskóról vezető, ott van mellettünk a Dráva például, hogyha arra eljönnek. Most Piskó nevezetességéből igazából a szobor, a templom, viszont ilyen összejöveteles rendezvényre szívesen várnánk őket, hogy azt nézzék meg, hogy mi hogy szoktuk mondjuk megvendégelni őket. Na, egy ilyenre szívesen látnánk őket, hogy lássák azt, hogy nálunk a kicsitől a nagyig
mindenki szívesen fogad mindenkit, és hogyha odajönnek, leülnek, a kicsik is ugyanúgy kiszolgálják őket, mint a nagyok. Nézzék meg például azt, hogy hagyományos ételeinket hogy szoktuk megfőzni, hogy sütik a punyát például, tehát hogy nálunk minden ilyesmit meg tudnának kóstolni esetleg. Végignézhetnék, kóstolhatnák, és akkor egy jót beszélgethetnének velünk. Szerénykedsz azért én Igen. kétféle, tehát én amikor voltam Piskón, akkor azt láttam, hogy sajátos település szerkezete van. Igen. Azért, mert középen van egy óriási szabad terület. Ugye most az egyik részében egy kis rekordtámpályát alakítottatok, vagy műfüves focipálya van. Mellette van a templom, mellette pedig azért ti mezőgazdasági Igen. tevékenységet is végeztek, és aztán utána elvittél engem egy több hektáros területre, ahol úgy szintén. Igen. Tehát az, ami a vidéki életre jellemző, mezőgazdaság vonatkozásában én azt látom, hogy az emberek nagyon szerették nálatok, és mai napig is művelik. Igen. Hát arról úgy szerettem volna egy külön mondatba, vagyis elmondani, hogy tehát úgy kezdtem volna, hogy miért szerettem volna én polgármester lenni. Azért, mert én azt gondoltam, hogy én többet tudnék tenni, és szeretnék tenni. Meg fogom tenni. Szóval így kezdtem, és akkor, hogy értsétek, 10 ember dolgozott mindig a faluba. Amikor engem megválasztottak, akkor lehoztam azonnal az ősdába, tehát mindenhova mentem harcolni. Az ősdába foglalkoztatott 75 embert. Én bementem a munkaügyre, hogy tudnék foglalkoztatni. Azt mondták, hogy ha 4 hektár földem van, akkor akár 50 embert. Na, mivel nekünk földünk nem volt, szóval így akartam ezt előadni, ezért a falu közepén volt ugye a hatalmas terület, zöld, hát akkor miért füvet nyírjunk, úgyhogy felszántattam az egész területet, amikor egyébként az első évben kirölgött mindenki, meg hát én sem hittem benne, hogy amit oda kirakunk, az ott marad. És akkor ez volt a feltétel, tehát megoldottam a földet az, hogy legyen, felszántottuk az egész falu közepét. Tehát akkor azt úgy kell elképzelni, hogy régi focipálya csak egy sima plac, mellette egy templom, az mellette egy babföld, mellette középen ugye a vízes ház, az mellett hagymaföld, és utána tök, az mellett halovéntök, szóval az egész falunk közepe ilyen veteményesből állt ki. És amikor valaki bejött a településünkre, akkor megálltak, mert nem hitték, hogy ez komolyan itt van, hogy ennyi hagyma, vagy paprika, paradicsom, mert ugye minden évben más teszünk oda, hogy cseréljük a földeket. Úgyhogy, és képzeljétek el, hogy lehet, hogy valamennyit esetleg szednek, de azt nem látjuk. Tehát nem gondoltam volna azt, hogy tényleg a falu közepén így nyugodtan termelhetünk, és megértették azt, hogy ez az övéké is, és ha szedjük, akkor úgy is kiosszuk nekik is, tehát ők is fognak kapni mindenből. Úgyhogy hál' Isten, erre nagyon büszke vagyok egyébként, hogy a falu közepe így néz ki, hogy amikor virágzik, akkor virágzik. Most például mi az a fehér, mit ültettünk? Milyen? Kamillavirágot. Tehát most egy ilyen 4 hektáros kamillát ültettünk el, amit csak úgy, én vettem magot, elszórtuk, és ősszel már kasszálták a fiúk, tehát hogy csak kipróbáltuk, mert szeretnék foglalkozni gyógynövényekkel. Tehát a veteményes mellett, hogyha vannak ilyen parlagföldjeink, akkor a kamillát szeretném, a levendulát, és minden ilyen gyógynövényt egyébként igénytelen is, nincs vele annyi munka. Viszont télen is tudnánk vele foglalkozni, amikor levágjuk, szárítjuk, és akkor arra gondoltunk, hogy majd télen esetleg varogatnak az asszonyaim kis tütyőket, ilyen ruhafélékből, és akkor kiszárítva pedig beletennénk, és akkor ezt is tudnánk esetleg árulni. Mert volt levendulánk, olyan szép csokrokat, tehát a lányaim feltalálják magukat, és nagyon szépen kidíszítették a csokrokat, hogy vásárba mentünk mindenhova, és igazából minden ilyen dologból pénz, tehát azon voltunk, hogy legyen bevételünk. És hogy álltok ezzel?
Hát most még ígéretet kaptam, hogy levendulát kapok, mert nincs. Van egy tanya, ami nagyon nagy álmunk, szeretnénk előbb-utóbb önfenntartóak lenni, hiszen ezt te is tudod, hogy én mindenhova elmentem, én mindenhol kéregetek mindent. Ha kidobtok az ajtón, én visszamegyek az ablakon. Úgyhogy van egy tanya, amit szeretnénk megvásárolni azért, mert ott van egy hatalmas épület, nagy föld, és hogyha ott levendulát ültetnénk, akkor van az épület, ott tudnánk szárítani, és szabad tartásba pedig szarvasmarhák, disznók, ilyesmit szeretnénk, hogy egy egész tanyával, akkor avval mindig van munka, és én úgy gondolom, hogy ott lenne bevételünk is ebből. Úgyhogy ezt szeretném. Hát kívánom, hogy ez sikerüljön. Erika, te mire vagy a legbüszkébb a polgármesterséged ideje őszakából? Ha visszamegyek a kérdésedre, akkor én is elmondanám, hogy miért jöjjenek Karancságra. Na igen, hát igen, ez az egyik kérdés, de már a másik... Nagyon fontos, Igen. gyönyörű településen lakom. Ott van egy szent kút. Nem tudom, hogy te meglátogattad-e már, de Még nem, de... következő alkalommal ki fogunk menni. Gyönyörű a környezete, és maga is a hely is egy gyönyörűséges. Ki is építettük egy picit, rendbe tartjuk, és mint az imént említettem, gyönyörű templomunk van. És amikor én polgármester lettem, akkor én elterveztem, hogy nekünk kell egy tájház is, ami nem volt eddig. És a tájházban ott van egy kis terem, ahol a közmunkások varnak, papírt fonnak, hímzenek, és minden egyebet, ami a kézművességgel kapcsolatos. Erre ráépítve a múlt éven elindítottunk egy palócvetélkedőt, ahova a környező polgármestereket, önkormányzatokat meghívtuk, együtt vetélkedtünk, és visszamentünk gyerekbe. Fantasztikus élményt volt a palockságot bemutatni, hiszen a palockságnak nagy hagyományai vannak, és ebből a vetélkedőből is szeretnénk hagyományt ott Karancságon. Hát, bennem felkeltettétek az igényt mindenképpen, hogy elmenjek a településeitekre ismételten. De hogy most, hogy így beszéltetek, ugye amikor az ember igyekszik pihenni, vagy kikapcsolódni, akkor az emberek nagyon szeretnek mondjuk wellnesselni. A két településeteken ugyan fürdő nincsen, ugye élményfürdő, vagy adott esetben gyógyvízzel rendelkező fürdő, de hát azért egy társadalmi wellness-t azért végezhetnek. Tehát az, hogy elmennek és mondjuk Piskon megtapasztalják a mezőgazdasági tevékenységeket, vagy elmennek hozzátok és megtapasztalhatják a palóc vendégszeretetet, és ezt mondjuk adott esetben a Szentkút meglátogatásával egybekötve, vagy azt, hogy egy kisgyermeknek milyen fajta segítséget és támogatást tudtok nyújtani az ő fejlődéséhez, adott esetben hátrányos helyzete kapcsán is, akkor eljutunk oda, hogy nem pusztán csak az újságírók fognak elmenni és mondjuk a nyomormarketinget nyomni, hanem megtalálni és bemutatni az embereknek azt a fajta értéket és azt a fajta életszeretetet és közösségi szemléletet, ami úgy szintén a polgári gondolkodáshoz hozzá tartozik. Tehát amikor a modernitásban elveszünk, és azt tapasztaljuk, hogy a virtuális világban, a Facebookon töltik az emberek nagy idejét. Másrészt pedig a kapcsolattartás is az online térben zajlik. Mint hogyha kiváltaná adott esetben a személyes találkozást. Pedig jó, hogy vannak eszközeink. De még jobb érzés, amikor személyesen találkozhatunk. Nem tudom, hogy ti találkoztatok-e már egymással, vagy egyáltalán hallottatok-e egymásról? Még nem. Én Margitról hallottam, sőt követem. Vagy köszönöm szépen. Na látjuk, a Roma Polgári Szalonnak pontosan ez is a lényege, hogy összekössük az embereket, és találkozási pontként szolgáljunk. Így a távolból, bocsánat, elnézést, így a távolból is, hogy én veled nem találkoztam sosem, én azért is jöttem el ide, hogy téged Jaj, de megismerhesselek. kedves vagy, köszönöm szépen.
Én az egyik képviselőtársamról hallottam rólad, amit most a napokban tett, amióta kiderült, hogy te leszel a beszélgető társam. Viszont ő olyan jó dolgokat és olyan szép dolgokat mondott rólad, hogy Szőrös Vili. Szóval nagyon megdicsért téged, és mondta, hogy te is nagyon sokat dolgozol. Úgyhogy én meg sajnálom, hogy követni foglak én is, és nézni fogom a munkádat. Úgyhogy örülök, hogy ilyen szépeket mondtál rólam, nagyon kedves vagy. Na, hát Amit ilyen én dolgok- kimondok, az igaz mindig. Ezt tudjad rólam. Hát ilyen dolgok történnek egy roma polgári szalonon, ahol szövetségek, barátságok és igazából társakra lelhetünk, mert azért tudom, hogy a ti munkátok sem egyszerű. Amikor nap mint nap ott vagytok, helyt kell állni, és nevezzük nevén akár mondjuk helyi politikai viszonyok között is. Mert azért, hogy is mondjam, az érdekképviselet az minden szempontból ütközeteket is jelenthet. És tudom jól, hogy amikor ütközetek vannak, az embernek nagyon sok energiája veszik el, és kell a feltöltődés. És egy jó beszélgetés az mennyit számít, és most, hogyha 380 kilométer is elválaszt benneteket, és ha csak egymást felhívjátok, hogy beszélgessünk, mert igazából polgármesterként jobban megértitek egymást. Nőként meg még jobban, ugyebár? Ez is egy jó adalék lehet. De hát ebből következik a következő kérdésem, hogy ti hogy látjátok a településetek jövőjét és Magyarország jövőjét? Erika, nálad volt utoljára szó, úgyhogy folytasd kérlek. Tulajdonképpen ez az együttműködést, amit én az intézményekbe vázoltam fel, ott Karancságon, én azt gondolom, hogy jó úton tartunk, jó úton vagyunk, és azzal az eredménnyel, amit köszönhetünk mindannyian ennek a rendszernek, amiben vagyunk, ezzel az eredménnyel tudunk tovább menni érdemben, mert én más nem tudok elképzelni. Hogyha együttműködés lesz továbbra is, Karancságon belül is, minden intézményvezetővel, ahogy eddig is, hiszen az ünnepköröket, meg mindent együtt csinálunk. Ott nincs ellentét. Hogyha az országban is ez lesz, hogy nem lesz ellentét, hanem tényleg a közös dolgokra törekszünk, akkor minden jó lesz. Én ebben hiszek. Hogy látod, Margit, te a helyzetet? Hát egyelőre nekünk van a legjobb miniszterelnökünk, ugyanis minket megvéd mindentől. Nagyon vigyáz Magyarországon arra, hogy a migránsok ne jöjjenek ide, és ne tegyék a mi asszonyainkkal, gyerekeinkkel, embereinkkel azt, amit külföldön csinálnak. Én nagyon bízok abba, hogy úgy fogunk dolgozni, hogy ez a kormány maradjon. Én biztos, hogy mindent meg fogok ezért tenni. Az én településem azt tudja, az érzi, hogy mi szerint nagyon nagy biztonságban vagyunk mi Magyarországon. Tehát, hogyha nem Orbán Viktor lenne miniszterelnökünk, akkor nem így lennénk. Tehát én ezt kimerem mondani, hiszen róla mindenki tudja, hogy én hova tartozok, én ezt vállalom, úgyhogy szerintem Magyarországnak van a legjobb minisztere, aki vigyáz ránk, és kell a béke, tehát békét akarunk. Valóban így van, de azt is látjuk, hogy a mostani közéletben egyre jobban kierősödött, és igazából egy romboló és egy építő, hogy is mondjam, erőpólusok körvonalazódnak, vagy nem is csak az, hogy körvonalazódnak, hanem ütköznek. Tehát amíg azt látjuk, hogy az egyik részén a gyűlölet, a kialakult jólét és adott esetben folyamatokat igyekeznek hitelteleníteni és lerombolni, azzal szemben egy másik oldal pedig pontosan az értékek megtartásán, a magunk építésén, a nemzet stabilitására törekedve és függetlenségének fenntartására törekszik. Vajon szerintetek lehetett volna erre gondolni, mondjuk pár évvel ezelőtt, hogy a rombolás, vagy a rombolási szándék képes lehet-e arra, hogy egy építői folyamatot mondjuk megakadályozzon, vagy adott esetben vele szemben álljon. Pedig úgy, hogy látjuk, hogy a rombolás az soha nem célra vezető. Mégis ezt tapasztaljuk, akár mondjuk a politikai palettán is.
Hát én pár évvel ezelőtt még ezt nem gondoltam volna, tehát, hogy lehet, hogy én vagyok nagyon naív, hiszen én közöttük, köztetek, veletek, mindenhol ott voltam, és pár évvel ezelőtt én még ezt nem láttam, ami most van. Tehát nagyon eldurvult a helyzet, úgyhogy én nagyon bízok az egészben, hogy béke lesz, és ez a kormány marad továbbra is, ők fognak kormányozni, és mindent el fogunk követni annak érdekébe, hogy támogassuk és segítsük a megyénk és az országunk munkáját is segíteni fogjuk végig. Úgyhogy. Erika, hozzád még egy kérdésem volna, hogyha megengeded. Pont ezekben a rombolási folyamatok, amelyeket tapasztalunk, és ez a gyűlölködésben, a mocskolódásban erőteljesen megjelenik. És ezzel szemben pedig, amikor mi értékrendről beszélünk, és mondjuk roma polgári szalonról, akkor nem azért jövünk össze, hogy elkezdjük mocskolni a másik felet, hanem azért, hogy elmondjuk, hogy mi mivel rendelkezünk, és mi az, ami időzőjelben, de mégiscsak a nemzetünk gyarapodását szolgálhatja. És ebből következik az alapkérdésem, hogy véleményed szerint te, aki polgármesterként dolgozol nap mint nap az emberek életében, ha te csak rombolni lennél képes, akkor te valódi vezetőnek tartanád-e magad? A válasz az egyértelmű. Nem. Nem érezném magam polgármesteri székbe valónak, abszolút. Én most ebben a rendszerben azt érzem, ezt már megfogalmaztam sok helyen, biztonságban vagyunk. És ez a legtöbb. Na jó, de látjátok amúgy azt is, hogy a környékbeli ország, itt ugye nincs messze Horvátország. És Horvátország nem is olyan régen bevezette ismételten a kötelező sorkatonai szolgálatot. Ezt azért hozom föl, mert a békéről sokat beszéltek, és a biztonságról. És mégis vannak olyan emberek, akik igyekeznek ezt is elhomályosítani, és azt mondani, hogy dehogy van, hogy veszélyes időszak, dehogy beszélhetünk háborúra való készülődésről, amit mondjuk Nyugat-Európában tapasztalunk, de hát mégiscsak itt vagyunk egy határmenti térségben, és azt hallani, hogy Horvátországban a kötelező sorkatonai szolgálatot visszavezették, vagy Németországban már január 1-től orvosi alkalmassági vizsgálatokon kell részt venniük a 18 év feletti fiataloknak, és ők is készülnek a kötelező sorkatonai szolgálatra, hát azért ez mégiscsak azt mutatja, hogy fegyverkeznek. És ráadásul azt látjuk, hogy az európai, azon belül is ugye a brüsszeli vezetés, az háborúra készül. Hogy azért ez mégiscsak egy veszélyek korát jelenti, nem? Tehát és a veszélyek korában vajon milyen emberre van szükség egy ország életében? Ki az, aki igazán tudja az országot a veszélyek korában irányítani? Tulajdonképpen én megint vissza tudom vezetni a fiaimra és az unokáimra, mint fiú. És 18-21 éves a nagyobb unokáim, és van 2 16 éves. És 40 év körüliek a fiaim. Nem szeretném, hogyha katonák lennek, nem szeretném a bizonytalanságot, őrizzük, védjük egymást, és azért mondtam el az imént, hogy ez a rendszer a biztonságos. Hát személyeset hadd kérdezzek, ha már a fiaidat említed. Ők érzik-e ennek a súlyát? Látják-e, hogy ez nagyon-nagyon közel álló elem az, hogy mondjuk akár egy háborús helyzet, vagy háborús részvétel felé viszik Európát a mostani brüsszeli vezetés? Természetesen ez állandó téma, nem csak otthon a családban, hanem úgy a községünkben is. És azért van egy pici félelem erre vonatkozóan, amit bízok benne, hogy 3-4 hónap múlva rendben lesz. Igen, de mégiscsak azt tapasztaljuk, mert én ugye nagy Facebookos vagyok, ezt is mondják, és én amikor felhívom a figyelmet, vagy közzéteszek a saját oldalamon a brüsszeli vezetésnek az agyament megnyilvánulásait, még arra is képesek kommentekbe odaírni, hogy ez hazugság, ez nem igaz. Hát nem én mondom, hanem ők mondják. Ők mondják azt, hogy Ukrajnában tovább kell finanszírozni a háborút,
katonákat kell küldeni oda, most már itt tartunk. Pedig emlékeztek, 3-4 évvel ezelőtt, hogy indult az egész folyamat. És Orbán Viktor miniszterelnök úr volt az, aki azt mondta, hogy hát elején csak azt mondjuk, hogy védőfelszerelést küldünk. De majd figyeljük meg, hogy a végén már katonákat is fognak küldeni. És itt tartunk évekkel később, és valóban kézzelfoghatóvá válik. Sőt, ugye azt mondta az egyik német vezető politikus, talán miniszter mondta azt, hogy 2029-re készülnek, mert nagyjából addigra kell készen lenni, mert akkor lesz az igazi nagy háború. Tehát, hogy erre azt mondani, hogy ez nem igaz, nem valós, az a szemenszedett hazugságot jelent. És én azt látom, hogy pont az ellenzék oldalán vannak ezek a hangok, akik igyekeznek elbagatelizálni ezt a helyzetet. Igyekeznek elferdíteni az gyűlölet, a mocskolódásuk és a hatalmi vágyaik miatt. És pontosan ezért volt az én kérdésem irányotokban, hogy ha valaki arra építi a kampányát, hogy gyűlölködik, mocskolódik, rágalmaz, és nem arról beszél amúgy, hogy ő milyen Magyarországot akarna, sőt, amikor a szakértői kinyilvánítják, hogy ők alapvetően mire készülnek, az szépen letagadja, és azt mondja, hogy nem akar adóemelést, nem igaz, hogy adóemelést akar, pedig tudjuk, hogy a szakértői elmondják, sőt, hasonló beszélgetéseken a párt vezetése, az ki is mondja, hogy hát most nem akarnak erről beszélni, és hogy ennek ellenére képesek emberek még hinni nekik. Tehát, hogy szerintetek ez miért van? Tudom, hogy nehéz kérdés, adott esetben az ő fejükkel gondolkodni, de Szerintem annyira nem nehéz. Mert itt a fiatalok azok, akik nem ismerték a másik rendszert. Ők abban nem éltek. Itt tulajdonképpen Karancságon nagyon sok beszélgetés van erről a fiatalokkal. Hogy lássanak tisztán. Én nem mondom azt, hogy kire szavazzanak, azt nem mondhatom meg. De azt viszont elmondom, hogy mi volt. Nem volt munka. A férjemnek a vállalkozása becsődölt, nem tudott dolgozni. A gyerekeim megakadtak. Volt olyan, hogy csak én dolgoztam, most mindannyian dolgozunk. Mert nem ismerik a fiatalok, hogy mi volt előtte. A legfontosabb feladatunk véleményem szerint, hogyha van olyan közösségi tér, mint ami Karancságon is van, és ahova bejárnak a fiatalok, velük nagyon sokat kell beszélgetni, hogy tisztán lássanak. Mert szerintem ők a kulcs. De nagyon fontos, amit mondtál, valóban ez a párbeszéd, ez lényeges, és üzenhetjük azoknak is, akik ezt propagandának gondolják, hogy összekeverik a propagandát. A propagandát igazából a másik oldalon, az ellenzék oldalán hallhatják, amikor hazugságokat és letagadják a valós helyzetet. Na, az az igazi propaganda. A valóság közlése és a párbeszéd folytatása az nem propaganda, hanem a valóság tükrözése és a valóságnak a bemutatása. Tehát a jövőkép az ezen fog múlni, hogy megértjük-e a világban zajló folyamatokat, hiszen azt is tudjuk, Margit, te nagyon jól összefoglaltad a településednek a fejlődési folyamatát. Ugye azt mondtad ugye az elején, hogy földre volt szükséged, és nem volt, de mégis nem azt nézted, hogy nincs, hanem hogy akkor legyen földed. De hogy fejlődni a békességben lehet. Amikor nem azon kell gondolkodnotok a településeden, hogy akkor most mi lesz a fiatalokkal, meg nem arról kell gondolkodni mondjuk, hogy milyen védekezéseket hozzatok be, hanem arról kell gondolkodni, hogy hogyan lehet újabb és újabb munkahelyeket hozni, mi kell ahhoz, hogy az emberek jóléte menjen. Tehát jólétről háborúban nem lehet beszélni. És hogy ez nálatok mennyire jelenik meg a településeteken? Hát ez mindennapos téma nálunk, főleg a közmunkásaimnál, amikor reggel fölmegyünk és elkezdjük a 8 óra előtti kávézást, akkor szoktak arról beszélni, hogy mit mondott Orbán Viktor, majd aztán mit mondott a másik fele. És akkor én szoktam nekik előadást tartani erről, hogy azért gondolják meg, nézzék meg, hogy amióta
ez a kormányban, és tehát én, ahogy dolgozok, hogy mi van velünk, nekünk, hogy vagyunk segítve, hogy tudunk fejlődni, és hogy segítik a munkánkat. Viszont, ha nem ez a kormány lesz, akkor én nem tudom elképzelni, hogy mi lesz velünk, meg főleg tehát a béke miatt, hogy a fiataljainkat, tehát rá sem merek gondolni, hogy elviszik az embereinket, a gyerekeinket, katonának, mert most már azért ők is nézik, hogy amit az előbb mondtál, hogy a szomszéd országokban ugye mi történik, mert azért azt is látják, úgyhogy azért, tehát nálunk ez mindennapos téma, hogy a jelenlegi kormány, ő fogja hozni nekünk a békét. Ez valóban így van, és az utolsó kérdésemet tenném föl a számotokra, mert az idő az nagyon előre halad. Hogyan jelenik meg szerintetek kistelepülési szinten a polgári gondolkodás? Megjelenik-e? Mert amikor mi polgári értékrendről, polgári gondolkodásról beszélünk, akkor mindenkinek az jut eszébe, hogy mondjuk egy városba hogyan tud élni, milyen lehetőségeik vannak. Lehet-e vidéken, kistelepülésen polgári életmódot folytatni? Szerintem lehet. Miért ne lehetne? Tehát most nem tudom igazából, hogy mire gondolsz, hogy mi az, ami polgári életet lehet-e élni. Hát, hogyha valakinek van egy elképzelése, és azt szeretné megvalósítani, akkor azt meg lehet csinálni. Tehát, hogy miért ne? Nem kell ahhoz városba menni azért, hogy falun is bármikor, bármit meg lehet valósítani. És megélheti adott esetben a maga, hogy is mondjam, jóléti módját. Tehát gondolok itt elsősorban arra, hogy a polgári életmódnak az egyik alapja az az, hogy öngondoskodói képességgel rendelkezik. Tehát, hogy önmaga tud ott kibontakozni, Igen. minőségi életet élni vidéken. És a polgári gondolkodás pedig az is, hogy igénye van arra, hogy a különböző közösségi életekben részt vegyen, és hogy ez mennyire jelenik meg a ti településeteken? Az én gondolatom szerint vidéken még polgári életet lehet élni, mint a városokban. És elmondom, hogy miért. Lehetőségük van termelésre, az, hogy maguknak neveljenek állatokat, mint ahogy mi is tesszük, és még emellett utazunk 10-15 kilométert, és akkor megyünk színházba. És akkor megvagyunk. Megéltük a polgári életünket. Igen. De ez fontos, hogy legyen igényük az emberekben. Van-e igényük szerintetek? Nyilván én látom, és egy kicsit provokatív a kérdés, de igazából a választ azt tudom. Tehát, hogy én azt látom, hogy Magyarországon igazából, ha megengedik egy részben, is válaszolnék is ebben a szempontból, hogy egyre több ember az, aki keresi azokat a folyamatokat, vagy adott esetben azokat a dolgokat, amelyel szebbé tudja a saját életét tenni. Tehát a polgári életmód az pontosan erről szól, hogy a jót keresem, a szépet keresem. Azt akarom látni, ami feltöltődést ad a számomra. És nem az, ami visszahúz, vagy adott esetben nyomorba dönt. És ugye itt ezért fontos az, hogy a közösség az adjon egy utat. Tehát azért ezt én emlékszem, hogy elég sok olyan közösségi programra hoztátok a gyerekeket például, akár Budapestre vagy más városba bemutatni azokat a programokat, amelyek igazi feltöltődést adhatnak a számukra. Tehát pontosan ez ad egy lüktetést. És én emlékszem a 2010 előtti időszakra, mert nem éppen ez volt a jellemző. És jól mondtad, polgármester asszony, hogy hát ahhoz képest 15 évvel később arról beszélünk, hogy hány főiskolára, egyetemre járó fiataljaink vannak. Ti, hogy az elején azt mondtátok, hogy családot alapítottatok. De ez nem azt jelentette, hogy a tanulmányi előmeneteleteket megszüntettétek volna, hanem Így még van. emellett tanultatok. Így van. Tehát pontosan, Margit, te is ezt mondtad, hogy láttad szükségét, és volt igényed arra, hogy tanulja. Igen. És ez szerintem egy óriási dolog. Mert minél nagyobb ismereted van, annál gazdagabbá válik a te életed.
És az ismeret nyilván is iskolában is megszerezhető, de megszerezhető egy-egy településen mondjuk, ha az értékeket keresem. És hogyha megismerem mondjuk a mezőgazdaságot, vagy megismerem azt a fajta palóc kultúrát, amire büszkének lehet az ember. Az a fajta ízes beszéd, amit megtapasztalunk nálad, vagy egy-egy településen, amikor én elmegyek vidékre, ezek mind-mind olyan jó érzések, és értéket jelent. Értéket, mert ez adja a mi szépségünket. Mert ugyan magyarokként élünk, magyar nyelvet beszélünk, ebben a térségben mondjuk még beást is. Igen. De mégis van egyfajta ízessége. Nem? Tehát, hogy amikor én Szabolcsba járok, akkor mindenki a szabolcsi káposztával jön. Amikor pedig elmegyek Békésbe, akkor mindenki a füstölt árut hozza elő. De pont ez adja a szépségét, hogy rendelkezünk értékekkel. Ezzel kezdtük a mi beszélgetésünket, és én azt gondolom, hogy van miért kiállnunk. Van miért, hogy is mondjam, küzdenünk. És igen, néha a küzdelem az nehézségekkel jár. De hát a Jóisten se azt mondta, hogy nem lesznek próbatételek. Azt mondta, hogy lesznek. Az a kérdés, hogy fel vagyunk-e készülve rá, és abból még erősebbé tudunk-e válni. Úgyhogy én azt kívánom nektek. Persze, hogyha van még hozzáfűzni valatok, vagy egyáltalán mondani valatok. Egy utolsó gondolat parancsolj. csak. Természetesen rendelkezünk értékekkel. És magyar emberek vagyunk, és büszkék vagyunk a nemzetiségünkre. Cigányok vagyunk, igen, és büszkén vállaljuk, de ugyanolyan értékes emberek vagyunk, mint a bármelyik magyar. És a himnuszt emelt fővel énekeljük. Mert magyarok vagyunk. Margit, te? Én nagyon büszke vagyok arra egyébként, hogy cigánynőként én is magyar vagyok. Az értékeinkre nagyon vigyázunk. Nekem van is egy hagyományőrző tánccsoportom, tehát igyekszek, odafigyelek arra, hogy az értékeinket képviseljük, a hagyományainkat őrizzük, úgyhogy én nagyon büszke vagyok a csapatomra egyébként. Arra meg különösen, hogy cigánynőként ezt elértem. És ilyet még soha nem mondtam. Ez így van. Büszkék is vagyunk rátok, de hát a valósághoz hozzátartozik, hogy ugyan most kettőtöket választottunk ki, hogy ide jöjjetek, de hát nekem meg az a büszkeségem, hogy ebben az országban jó néhány olyan település van, ahol kiváló polgármester van, és kiválóan vezetik, és még adott esetben romaként teszik ezt. Itt van Brigi is, Buzás Brigi, aki adóriás polgármester asszonya, úgyhogy szerintem neki is jár egy Nagy tapsot! Na, erre szoktuk azt mondani, hogy vagyunk már, de még nem elegen, és valóban a mi feladatunk az az, hogy Ormánság, vagy Palócföld, Nógrád vármegyében erősítsük a közösséget, a polgári gondolkodást, és azt a keresztény konzervatív értékrendet, amely igazi stabilitást adhat a mi országunknak, és jövőképet is. Csak ez az, ami igazán megnyugtató lehet a számunkra, hogy az utánunk lévő generációnak lesz mit örökölnie. Mert ha ezt engedjük elveszni, akkor valójában nem lesz mit hagyni rájuk. Úgyhogy, és ezzel most én így be is fejezném, mert nyilván így meg lehetne nyitni egy következő fejezetet, hogy az nyugat-európai országokban látjuk azt, hogy amikor valaki feladja a hagyományait, az értékeit, az gyakorlatilag a társadalmát és a nemzetét löki árokba, szakadékba és bomlásra. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönöm azt, hogy az online térben is, és így, hogy személyesen is itt lehettek velünk. Most egy kulturális programmal fogjuk folytatni, ha minden igaz, a mai Roma Polgári Szalont. Köszönöm a jelenlétet, és erre a téli időszakra is még kitartást kívánok mindenkinek. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen!
Kérek szépen hangot a mikrofonra. Nagyon szépen köszönjük a beszélgetést. Szerintem mindannyian meghallgattuk volna meg a következő blokkot is, amit majdnem megnyitott Attila. Viszont, hát azért mégiscsak itt vagyunk Baranyában, úgyhogy a Beás zene hazájában vagyunk, és szeretném felkonferálni, addig is, amíg ugye előkészülnek a mikrofonokkal a kollégák, a Kanizsa csillagai 2 csillagát, ugye Horváth Zoltánt és Jobbik Lolát. Én megmondom őszintén, igyekszem számolni, hogy hány Horváth Zoltánnál tartanak, de azt hiszem, hogy elvesztettem a fonalat, úgyhogy majd Zoli megmondja. De a jó hír az, hogy ez azt jelenti, hogy továbbadjátok a hagyományt, és 1993 óta zenél a zenekar, nem tudom, hogy ezt tudjátok, hogy a Kanizsa csillagai 1993 óta zenél, és nagyon bízom benne, hogy ez így is marad. A Nemzetközi Cigánydal napján is föllépnek, illetve büszkeségünk, hogy egész Tajvanig elutaztak, tehát még az ázsiai világ is nagyon kíváncsi volt a beás cigány zenére, hát mi is nagyon kíváncsiak vagyunk, úgyhogy átadom a lehetőséget, köszönjük szépen! Hai de plânge poiocului măi, hai de încicie bradului măi, de lasă cântă vinivara, să-ne audez e lumeța. Hai de toată vara am lucrat eu de tot un pingo am cutat eu, de tot un pingo am cutat eu. Încă nici l-am lăsat eu. Dar nu-mi trebuie mi-i pată găstacă, eu de că-i găstacă și-i mărață. Ai mie-mi trebuie săracă, când eu-i dacu am să tacă. Ez egy dunántúli hallgató, versenyelvű hallgatódal volt. Következő szintén egy hallgató, amit feldolgoztunk, és Lola fogja elénekelni nekünk. Ez viszont az ország más területéről, az Alföldről származik, egy nagyon-nagyon régi dal, és egy kicsit hozzányúltunk, magunkével tettük. Lement a Tiszán a csajka, lement a babám is rajta, elvitte a ugyelári, miből veszed gyönykor jaj, de nagyon fáj a karom,
zsibbadjon el mindkét karom. Ha én többet takarom, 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 de takarom, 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 de takarom, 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 de takarom, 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 de takarom. Ay, na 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 na. Ay, na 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 na. Ay, tonight, na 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 na. Ay, tonight, na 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 na. Lement a babám a csajka. Lement a babám is rajta. Elvitte a Bugyellágyit. Miből vesznek gyöngykavat hozzám? Jaj, de nagyon fáj a karom. Mivel a babám takarom. Zsibbadjon el mindkét karom. Ha én többet takarom, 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 de takarom, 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 de takarom, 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 de takarom, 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 de takarom. Ay, tanay, tanara na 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 na, tanara na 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 na, tanara na na. Ay, nanay, tanara na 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 na, tanara na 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 na, tanara na na. Ay, nanay, tanara na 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 na, tanara na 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 na, tanara na na. Debet. Ay, nanay, tanara na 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 na, tanara na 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 na, tanara na na. Opa. Ay, nanay, tanara na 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 na, tanara na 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 na, tanara na. Debet. Ay, nanay, tanara na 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 na, tanara na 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 na, tanara na na. Köszönjük szépen! Idefelé jövet beszélgettünk az autóban, és mondom neki, hogy én, amikor egyedül fáradtan utazom hazafelé, úgy, hogy vezetek, akkor hallgatókat szoktam, ilyen cigány hallgatókat hallgatni. És akkor attól nem elámosodsz? Tehát nem leszel fáradt inkább? Nem. Az az igazság, hogy én bennem, de szerintem legtöbb cigány emberben olyan érzéseket kelt, ami nem tudom, nagyon mélyről jön, és a fájdalomtól az örömig egyszerűen minden megtalálta egy lassú dalban, és egyfajta lüktetést, egyfajta, nem tudom, ritmust ad, ami maga talán a család, a gyerekek, a jövő, az élet. Úgyhogy igazából erről szól, és megpróbáltuk mi is egy ilyen kis ritmust ebbe a dalba így belecsenni. Viszont akkor most már jöhet egy kis táncdal, így a végére. Ha valakinek van kedve, nyugodtan táncolhat is rá. És az ország megint egy harmadik területére utazunk benne, Felvidékre, és pedig ez egy lovári nyelvű felvidéki feldolgozás következik. Sukárják Helekészi, szép szeme van neki.
Chayodi, after the killings, after the killings, after Chayodi, after the killings, after the killings. Sugárják halálkészít, after the killings, after Chayodi, after the killings, after the killings, after Chayodi, after the killings, after the killings. Hey, I love na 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 na, I na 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 na, I na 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 na, I na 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 na, oh na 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 na, I na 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 na. Hey, Bashavas, they don't mean gay Bashavas. Oh, de giunti la me, Bashavas, they don't mean gay Bashavas. oh de giunti la me, e canija che cirhaia, e cadesta mandeluma, e caringa me pirat, le romasa loshanat, canija che cirhaia, e cadesta mandeluma, e caringa me pirat, le romasa loshanat. Opa! Canija che cirhaia, e cadessa mandeluma, caringa me pirat, le romasa loshanat, canija che cirhaia, e cadessa mandeluma, e caringa me pirat, le romasa loshanat. E sugárják halálkészít, after the killings, after Chayodi, after the killings, after the killings, after Chayodi, after the killings, after the killings. Köszönjük szépen! És azt hiszem, még egy kis tánc majd ugye következik, tehát nem mi fogjuk így. Köszönjük szépen még egyszer! Ott lent, vagy itt elég lesz? Szerint hozom. Igen, egyetlen táncolj akkor. Persze. Nyugodtan! És akkor az egyik legrégebbi cigánydallal fogjuk, egy lovári nyelvű, ugye még a KIAG, a mi szeretett együttesünk, akit mindenki szeret. Az első Bakelit lemez kiadta 84-ben vagy 5-ben, azon volt a Kerensávor Aledrom című dal. Akkor hadd szóljon, azt ismeritek sokan. Kerensávor Aledrom, de kelelo puroro. Puroro prekelela, bistáják beszmalabla, hogy la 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 la. Doi, de sudoi, chumida la comoy, la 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 la. La comoy zero pono, tayo shabo somakuno, la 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 la. Oi, temera, tena chachimo pena, la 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 la. Doi, de sudoi, chumida la comoy, la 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 la. Kerensávor, hoppá! Kerensávor Aledrom, de kelelo puroro. La como zero Puno, tayo shabo, somakuno, la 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 la. Doi, de shodoi, chomida bela como, la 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 la. La como zero polo, tayo shabo, somakuno, la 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 la. Oh, la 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 la, te la chachimo pena, la la
formidable la komoly, hogy la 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 la. Allons, la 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 la. Hogy la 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 la. Hogy la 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 la. Hogy la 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 la. Ay, la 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 la. Hogy la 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 la. Che del chavo ralebro, de che del purorom, purorom de che le la vista e desmalabla, hoi la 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 la. Ai pel la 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 la, ciume da bella comoi, la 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 la. La como zero podo, dai o chavo tomla podo, hoi la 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 la. Já chego lá. Ai de terra te da banda. Ai na maladio no matranda, ai canatranda na malavo, ai chucarasha menashayo, ai ardilo de muratokra, ai cachucarasha barata, ai tino chavo na pujato, ai butilero mudareto, la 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 la, la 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 la, hoi la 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 la, hoi te la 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 la. Köszönjük szépen! Majd jövünk még együtt, gyertek! Még egyszer! Köszönjük szépen! Ügyesek voltatok. Most jön csak igazán a hangulat, és szeretném felkérni a Piskói Belevaló cigánygyerekek táncegyüttesét, hogy akkor ezt az estét, ezt gyönyörűen zárjátok le nekünk a legszebb előadással. Parancsoljatok! Kocsmárosné csókolom a csöpp kis száján, hozzon ide 7 litert a borából. Még ma éjjel kirúgom az asztal lábát, ha nem ad nekem most már a jobbikból. Templomjáró, sosem voltam, ezután se kell nekem az imádság. Mióta ezt az eszeveszett csárdást járom, hadd tudjam meg, hogy te szeretsz igazán. Templomjáró, sosem voltam, se kell nekem az imádság. Mióta ezt az eszeveszett csárdást járom, hadd tegyem meg, mit szeretek igazán. Vrátni muklász, mamuri šukár pijamni, ajde vlale soža no me te quiera. Moreas fajanda na te čipirava, ande kirči mažam te mulatina. Utlove sasva, romane šavale, sapine mola pide me tu menca. Koni kodo, savoj kodo, Adi saba kerela, utlove saspa, kaj romane šavale, sapile mola ide me tu menca. Koni kodo, savoj kodo, koni voja, adi saba kerela. Kocsmárosné csókolom a csöpp kis száját, hozzon ide 7 litert a borából. Még ma éjjel kirúgom az asztal lábát, ha nem ad nekem most már a jobbikból. Templomjáró, sosem voltam, ezután se kell nekem az imádság. Mióta ezt az eszeveszett csárdást járom, hadd tegyem meg, mit szeretek igazán. Templomjáró, sosem voltam, ezután se kell nekem az imádság. Mióta ezt az eszeveszett csárdást járom, hadd tegyem meg, mit szeretek igazán.
olvasni, csókolom a csöpp kis száját, hozzon ide 7 litert a borából. Még ma ilyen kirúgom az asztal lábát, ha nem ad nekem most már a jobbikból. De templom járok, sosem voltam, ezután segél nekem az imádság. Mióta ezt az eszeveszett csárdást járom, hadd tudjam meg, hogy te szeretsz igazán. Templom járok, sosem voltam, ezután segél nekem az imádság. Mióta ezt az eszeveszett csárdást járom, hadd tegyem meg, mit szeretek igazán. Butlóvé szászva, daj romane savane, sapile bola pite me tuvenca. Koni kodo, savoj kodo, koni voja, adje saba kerela. Butlóvé szászva, romane savane, sapile bola pite me tuvenca. Koni kodo, savoj kodo, koni voja, adje saba kerela. Kérném szépen a kedves közönséget, hogy egy fotóra jöjjünk össze. Ez egy különleges élmény, úgyhogy mindenkit kérek, hogy jöjjön ide a színpadhoz. Robi, légy szíves, segíts nekem, és Ádám, te is, hogy csináljuk a fotót. Igen, gyertek mindenki ide a színpad elé. Hogy csináljuk?